A kormányablakrendszer bevezetése óta olyan mennyiségű és a jogi környezethez folyamatosan igazodó ismeretanyagra van szüksége az ott dolgozó munkatársaknak, ami indokolta a képzés meghirdetését. A kormányablakokban intézhető ügyek köre július 1-től 87 új ügykörrel egészül ki, így az állampolgárok már 150 féle ügyben fordulhatnak országszerte a kormányablakokhoz. Azokat az embereket, akiket az önkormányzatoktól átvettünk a járásokba, a kormányhivatalok, azoknak előírtuk, hogy képzésen vegyenek részt, hiszen itt egy integrált ügyfélszolgálati irodán kell dolgozni, a kormányablakokba várhatóan több mint 2500 ügykör lesz, tehát képzéssel lehet csak jól ellátni a feladatot. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében több mint 300 embert iskoláztak be a kormányablakos képzésbe. Most a középfokú végzettségűek vehették át diplomájukat, 115-en tettek sikeres vizsgát. A szakirányú végzettségről szóló bizonyítványt a megyeházán adták át azoknak a dolgozóknak, akik a kormányablakokban fogják az állampolgárok ügyeit intézni. Ősszel megkezdődik a nagy kormányablak program, ez a közigazgatás átalakításának utolsó nagy lépése, és mintegy 350 kormányablak lesz országosan. Ezen belül Nyíregyházán, illetve Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében minden járásközpontban, az 13, a mostani járási kirendeltségeken az 9, mert ahol van okmányirodai bázis, arra építünk, ez így 22, és várhatóan még Nyíregyházán a vasútállomáson egy újabb kormányablakot sikerül kialakítani, és még az sem elképzelhetetlen, hogy néhány olyan városba, megyei városba, kisvárosba sikerül kormányablakot kialakítani, ahol korábban nem volt. A kormányablakok integrált ügyfélszolgálati irodák lesznek, ahol az ügyintézők nem csak egy adott szakterületnek lesznek ismerői, hanem több ügytípusra is rálátásuk lesz, így az ügyfelek egy helyen mindent el tudnak majd intézni.